Várjéképpen nem olyan tudja vele tartani a tempót semmilyen szempontból. Árnyékos részen is úgy tűnik, hogy biztonságosan túlítottunk. Zolti! És Zolti kicsit meg a vízben hátulról, hogy nem volt tenni. De mind a ketten egy kis pályautós egyenes rész bele bolondítottak a pályába. Hoppá, hoppá, utulóztunk. Temetvári Petinek sikerült megkíteni, aztán megpördülni, úgyhogy egyből van egy továbbítónk is, ez a kör ugye 2-0-val Grózinger Zsolti, úgyhogy egyenesedés volt a foci egyenes részén. Viszont itt erősnek tűnik ez a befejezés egész részén az autóról. Újraindítják ezt a futamot, túl nagy volt a bírók megítélésével szerint a távolság a két pilóta között. Jó, ez miért esett rá fókuszra? Sújtott csata van, hölgyek kurva! Jó, de kemények látszok, hogy itt megálltak, úgyhogy most tapsoljuk meg Szalvai Zsoltit és Zsendai Sanyit! Sziasztok! Ezen a keménylába telemás aszfalton is oda tették magukat, megmutatták, hogy lehet ezt csinálni így is. De hál' Istennek, már sokat segített a napsütésben, szárad a pálya. Közben a pontozó bírók szanakodnak, nagyon szoros volt a két futalmat, első inkább a hibákról szólt, a másodikban már nagyon-nagyon szépen egymáson autóztak a pilóták. Meglátjuk, mit hoznak ki a pontozó bíró. Én egy picit úgy érzem, hogy egy visszahívás lebeg a levegőben. De ezt nem akarom elkiabálni. És ugye, amit már említettem, itt a Rabócsringen, június 16-án szombaton éjszakai rallycross Közép-Európa bajnoki futam, és az országos bajnokság harmadik futama. Osztrák, cseh, lengyel sztárpilótákkal, közel 70 pilóta, 500 lóerős gépkocsi csodákkal egész napos showműsor keretében várunk mindenkit nagyon nagy szeretettel. Szóval a Rabócsiring, június 16-a, rallycross, egész éjszaka, egész nap, teljes megörülés. És közben megszületett a döntés, visszahívás, tehát Szalvai Zsolti. Nagyon szépen megnézésre a részben. Lemaradt róla, kapcsoló szöget autózva. Lássuk az árnyékos rész, hogy jön ki. Nagyon szépen maradott a panel. Ha kérdés, nagyon komoly szépen eltávolodott. Szalvai, mintha egy kicsit erősebb szöget autózott volna, de Zsendai semmi nagyon-nagyon ráesett. És végig állva alá valahogy Zsoltiért. Szalvai Zsolti most sem tud annyira ráautózni igazán. Most meglehetősen nagy a távolság. Igazából olyan szabály nem láthat. Igen, kiegyenesített a Szalvai. Szalvai Zsolti a most jó a távolság. És nagyon élállásít újra a zeppelőszakáltal. Így kiegyenesítés, újra kell tudnia. Hogy milyen szövegek jöttek a tárgyal? Elolvasztó kérem szépen, olvasztó
szépen rá kellett, hogy csúszol, hogy ne menjen rá egészen Szilágyra. Viszont itt a hátsó részen nagyon-nagyon szépen együtt jönnek. Ilyen csúszott az innen. Már nagyon szépen együtt húzta végre, és elnyújtott tudás, mindenképpen érzékelik a pontozókíró. Hoppáig volt egy kis bizonytalan fel. Szabó most ahhoz milyen szöget engedett hozzá. Nagyon kemény szögben indítottam el itt az elején. Egyenesen, ha lett volna látszik is betúszott. Az nagyon keményen rajta van Miki. Hoppá, hoppá. Ahogy ki Zsolti, hogy eleresztette valami. Hatalmas kézi bújtott zaj. Itt is beletétkezett az újjai hátul ugyanúgy. Erre is valami szó, hogy a kis pilótánál. Zsolti beindította a külsőéppen. Kuszulós egyenesülő. Óriási a távolság! Óriási távolság! A pont előnyel! Hányokat nem kell nagyon nagyot kockáztatnia, hogyha szépen végig autózik, akkor már tovább jutott és érezheti magát. Kálmán viszont mindent megtett ráautózni a fiatal pilótatársára. Júj, de kemény az autózot itt az újtól megindítani. És így van, hoppá a fordulás esidére jelenlensítő. Lágyat is jövőre rajta autózik Forkolát neki rövid a fűt. Szép terhelékváltás. Rexusnak. Hogy látja, mi a sikerül elmegadni a hoppá, érezhet és Forkolát betutol, nem jött Viki. Tartja a tempót, látja, hogy majd nem autózik hasonló szögeket, úgy könnyű, megint egyenesen halad Forkolát. Hát idő, György Szilveszter, hallott tudom, Miki. Nagyjából teljesen mindegy. Ugye egy jó 60 métert húzott álló másik egyre. Az nagyon nagy körben György Szilveszter az elején. Úgy csinál óriási matek. Progretes egyenes, pályatéren áthaladósan tudnak van, mert minden Pucsi. Úgyhogy ez nem az ő napja.